Dávid, sajnos a mai mérkőzésen a Tisza Kécske otthonában nem sikerült pontot szerezni. Hogyan láttad a mérkőzést? Ahogy kezdtük az első fél időt, azt tudom mondani, hogy a szándék az megfelelő volt, hogy próbáljuk meg megbontani az ellenfél védekezését. Megvoltak azok a tizatoson belőre jutások, nem sok, de megvoltak azok az értékes tizatoson belőre betörések, amiket úgy gondoltuk, hogy célra vezető lehet. Ez azért rutinos játékosok lábán volt a labda helyzetben, sajnos nem sikerült előnyt szereznünk. Majd a második fél idő elején egy 10 perces ilyen áramszünet volt, vagy olyan beesett a labda nélküli intenzitásunk, hogy nem volt nálunk a labda, szöglet hátán volt az ellenfélnek, és egy ilyen második labdát ők gyűjtöttek össze, és egy beadás után megszerezték a vezetést. Utána nagy erőket mozgosítottunk, eljutottunk a 16-osig, de ott nagy helyzetünk már nem akadt, ott még mélyebben védekezett az ellenfél, ott nagyon nehéz dolgunk volt, és technikailag sem voltunk olyan precízek, mint ahogy kellett volna lenni az ilyen helyzetben. Bántkodhatunk, de inkább magunkat okolhatjuk ezért a vereségért. Zsinórban ez a harmadik olyan vereség volt, amikor egy góllal bizonyult jobbnak az ellenfél, és a mai mérkőzésen egy picit az volt az embernek az érzése, hogy a vezető gólt követően sem sikerült annyira intenzíven támadni, és annyira intenzíven nagy helyzeteket kialakítani, amennyire azt mondjuk korábban észrevehettük, vagy láthattuk tőletek. Te mivel látod ennek az okát, hogy nincsenek meg azok a tiszta helyzetek, amikből egyenlíteni lehetne, illetve fordítani egy-egy mérkőzésen? Az a fajta agresszivitás, vagy gólfókusz, koncentráltság, az most hiányzik. Erről beszélünk ugye a csapattal egymás között is, hogy az a biztos előny, ami megvolt nekünk, az így azt a fajta egészséges agresszivitást egy kicsit csökkentett. Adunk esélyt az ellenfélnek, akár a labda nélküli játékunk intenzitása csökkent, akár ez a gólfókusz, hogy mindenáron beviszem az ellenfél tizatosán belül a labdát, és ott én rugom a gólt, én félem a gólt, az egy kicsit csökkent. Ezt kell visszahozni az utolsó négy fordulóra, ez a feladatunk. Azt nem kétlem tényleg, és hogy mindenki nyerni szeretne, mindenki feljutni szeretne, csak ezt kell tudatosítani és megérteni, hogy amíg a labda nélküli játékunk nem lesz olyan tökéletes, mint ahogy volt az első 10-12 fordulóban tavasszal, addig sanszot adunk az ellenfelünknek, hogy gólt szerezzenek, és utána már nagyon nehéz dolgunk van. Itt van a nyakunkon az Ajka elleni mérkőzés, velük kell küzdeni a feljutásért, viszont így is van még egy 5 pontos előnye a csapatnak. Ennek tudatában, illetve az előző mérkőzések eredményeinek tudatában, hogy állsz hozzá a mérkőzéshez, vagy inkább hogyan kellene felrázni a csapatot ahhoz, hogy itt ne legyen probléma a következő bajnokin? Persze tulajdonképpen ugye 12 pont előnyünk volt a feljutás szempontjából, ez most 5 pontra csökkent, tehát ez az 5 pont, ez... Volt olyan szakasza ennek a bajnokságnak, amikor örültünk volna, hogy az utolsó 4 fordulóra úgy megyünk, hogy 5 pont az előnyünk. A játékosok teljes felelősséggel és teljes tudatában vannak annak, hogy milyen jelentőségű mérkőzések jönnek. Ez egy nagyon komoly, ahogy egy figyelmeztetője volt az ezelőtti meccsek, ez most egy nagyon komoly ébresztő az Ajka ellen, ahol ugye rangadó lesz, a második játszik a harmadikkal. Egy nagyon agresszív csapatról van szó, nagyon nagy nyomást tudnak helyezni a letámadásra, ezekkel kijátszanunk, és azokat a játékosokat megtalálni, akik most egyrészt technikailag rendben lesznek, illetve egy jó katona módjára teszik a dolgokat a pályán.